Sziasztok! Ma a családi költségvetés lesz a téma. Megnézzük, hogy miért van rá szükséged, és szó lesz arról is, hogy hogyan készítsd el. Lehet, hogy most még azt gondolod, hogy fontos ugyan, hogy beosztással élj, de ez általában kimerül abban, hogy hó elején befizeted a számlákat, a többit pedig az éppen aktuális kedved szerint használod. A háztartási költségvetés viszont nem egyenlő azzal, hogy a családi szinten elköltött pénzt jó könyvelőként vezeted valahol, mondjuk egy füzetben vagy egy Excel táblában. Ez ugyanis nem igényel tervezést, mivel a múltat mutatja. Megtudhatod belőle, hogy mit nem kellett volna tenned. A családi költségvetés készítése ugyanúgy, mint bármelyik másik költségvetés egy időszak elején készül, és az adott időszakra szól. Magyarán előrefelé tekint. Ahelyett, hogy azt tudnád meg belőle, hogy mit nem kellett volna, azt tudhatod meg belőle, hogy mire mondj nemet. Nézzük meg, hogy mit érsz el, hogyha a háztartási költségvetést készítesz. Az első előnye, hogy kereteket szabsz a kiadásaidnak, így nem folyik el a pénzed. Fogod tudni pontosan, hogy mire mennyit költesz, és mivel te magad határozod meg, hogy melyik iránya fontos, súlyozni is fogod tudni a különböző irányokat. Ezzel két legyet is csaptál egyszerre. Egyrészt a céljaidat sokkal hamarabb fogod elérni, másrészt pedig elkerülöd, hogy akár véletlenül is túlköltekezz. A másik előnye, hogy ezzel fel tudsz készülni a nagyobb kiadásokra is anélkül, hogy az ott és akkor túlterhelne téged. Egy autóvásárlásra mindenképpen ebbe a kategóriába tartozik, erről korábban már volt egy videó, amit itt tudsz elérni, de akár egy értékesebb műszaki cikk is megéri az átgondolt döntést. A harmadik nagy előnye, ha rendszeresen készítesz költségvetést, hogy azokra a kiadásokra is fel tudsz készülni, amelyek ugyan rendszeresek, de nem havonta jelentkeznek. Kiindulva abból, hogy sokkal könnyebb a bevételeidből rendszeresen havonta mondjuk 5000 forintot elkülöníteni, mint egy nekifutásból 100 000-et, ennek a pontnak sokszor láthatod majd hasznát. Most, hogy megnéztük, hogy miért jó a költségvetés, nézzük meg, hogy hogyan készítsd el. A költségvetés jellemzően egy teljes évre készül, és ezt fogod tovább bontani havi szintre. De fogod látni, hogy ha jól csinálod, akkor illeszkedni fog az ennél hosszabb távokhoz is. Az első lépés, hogy írd össze a kiadásaidat. Ezeket ne csak simán listázd, hanem oszd fel kategóriákra is. Ez a későbbi tervezést fogja megkönnyíteni. Ilyen kategóriákra gondolok, mint például lakhatás, közlekedés, gyermek, háziállat, hitelek, befektetés vagy éppen bármi, ami a rendszeres kiadásaid miatt rád jellemző. Ezek után nézd át a bevételeidet is. Itt se csak az összegeket írt fel, hanem azt is, hogy mikor mennyi esedékes. Elvégre látnod kell majd, hogy egy fél év múlva esedékes kiadás kifizetésére rendelkezésedre fog állni ott és akkor a kellő összeg. Amikor ezzel megvagy, akkor fogsz látni egy mérleget. Látni fogod, hogy hova megy a bevételed, mire költesz a legtöbbet, esetleg van-e olyan tétel, amire többet költesz a kelleténél. Magyarán látni fogod azt, hogy hol tartasz, és min kell változtatnod. A következő lépés lesz a tényleges költségvetés tervezés, eddig ugyanis azt mérted fel, hogy hol tartasz. Nagyjából mint a GPS, amelyik először megmondja, hogy hol vagy, majd csak ezután mondja meg, hogy merre tovább. A költségvetés tervezés során határozd meg minden kategóriához költségkeretet. Azaz a meglévő bevételedet osszd szét úgy, hogy fedezze a kiadásokat. Ez ne egyszerű osztás legyen, mert azzal még nem vagy sokkal előrébb. Természetesen fontos, hogy jusson szórakozásra is, de mire mindenképpen hangsúlyt kell fektetni, hogy a szükséges kiadásokra mindenképpen maradjon. Azaz, legyen életszerű a tervezés, tudj megélni belőle. De ezen felül ne csak a már meglévő kiadásaidat vedd figyelembe, hanem, ha még nem tetted, akkor a költségvetés segítségével építs fel vésztartalékot, valamint tervezz belőle hosszú távú megtakarítást is. A hosszú távú célra leggyakrabban példa a nyugdíjcél, de lehet bármi más éven túli célod is. Így illeszkedik a költségvetés a hosszú távú képbe. Ha hosszú távú célt még nem terveztél magadnak, akkor a létező legkönnyebb módja, ha az ehhez szükséges összeget visszaosztod a hátralévő évekkel, és ezt az éves összeget tervezed be magadnak. Ez elég primitívnek látszó módszer, elvégre hozamokkal nem számol. Bár mondhatnám, hogy ezt és ezt a képletet használva számolj te is valamilyen éves növekedéssel, ezáltal kevesebb a szükséges tőke, de tapasztalat nélkül, teljesen egyedül választva nincs garancia arra, hogy olyan befektetési eszközt választasz, amely számodra is alkalmas erre, és amellyel el tudod érni a szükséges növekedést. Tudsz ehhez segítséget kérni tőlünk is, hogy megnézzük, milyen növekedéssel tudsz reálisan számolni, és ehhez milyen eszközt tudsz választani. Ehhez kérj egy visszahívást a leírásban található linken. A tervezés során leggyakrabban két eset szokott előfordulni.
Az első, hogy a kiadások sokkal magasabbak, mint amit bevétellel fedezni tudsz. Ekkor gondold át újra a kiadásaidat, és nézd meg, hogy melyek azok a tételek, amiket vagy be tudsz szerezni olcsóbban is, vagy egyáltalán nincs rá szükséged. Azaz nézd át, miből tudsz lefaragni. A másik eset, amikor szerencsére mindent megterveztél, és még marad is. Ez mondjuk a ritkább, és ilyenkor sem szokott arányaiban túl sok maradni, de ez a könnyebb eset. Ekkor a fennmaradó összeget valamely célod segítésére tudod fordítani. A költségvetés tervezésénél figyelj arra, hogy ezt olyan formában tedd meg, amit rendszeres időközönként elő tudsz venni, és aminek a segítségével a következő etapot is meg tudod tervezni. Ez ugyanis nem statikus, és nyilván nem csak egyszer végzed el. Ha jobban szereted ezt papíron végezni, akkor elegendő egy füzet is, de használhatod a Silvermoon oldalán található költségvetéstervezőt is, amelyen átláthatóbbá, ezáltal gyorsabbá teheted ezt a lépést. Ehhez linket a leírásban találsz. Bár a költségvetést ennyivel is meg tudnád tervezni, de vannak már bejáratott módszerek, amelyek a segítségedre lehetnek. Ezek valamennyire eltérnek egymástól, de abban mégis hasonlítanak, hogy kereteket szabva adnak neked irányt. Most következzenek a leggyakrabban használt költségvetéstervezési módszerek. A sorban az első és talán legismertebb az 50-30-20-as szabályt követi. Ez költségkeretet határoz meg, és ezen belül szabad kezet ad neked a további felosztásra. A bevételed 50%-a a szükségletekre megy, 30%-a a személyes kiadásokra, 20% pedig a megtakarításokra. Ehhez hasonlító módszer a zéró alapú költségvetés. Ekkor is használhatod az 50-30-20-as szabály adta arányokat, vagy egy bármi más arányt, annyi megkötéssel, hogy minden egyes forintnak helyet kell találnod. Messze sokkal nagyobb odafigyelést és fegyelmet igényel, mivel nem lehet benne olyan kategória, hogy egyéb. A másik közkedvelt módszer a borítékos módszer. Ekkor ténylegesen fizikai pénzt osztasz szét előre a kategóriák szerint megcímkézett borítékokba. A módszer előnye, hogy a borítékba tett összegnél többet nem tudsz kivenni egy adott célra, így biztosan nem léped át a kereteket. A hátránya, hogy itt tényleg szükséges a készpénz, ami néha nehézkessé teszi az alkalmazását. Létezik a költségvetés tervezésre az először magadat fizes ki tervezés is. Ez nem az azonnali jutalmazást helyezi előtérbe, hanem azt, hogy a hosszú távú célokra helyezi a fő fókuszt. Ekkor erre fordítod a legtöbb forrást, minden másra akkor költesz, ha még marad. Következzen most néhány tipp arra, hogy hogyan könnyítsd meg a költségvetés beillesztését az életedbe, valamint a használatát. A legkönnyebb, ha minden automatikus. Használj állandó átutalási megbízást, vagy éppen csoportos beszedési megbízást. Ekkor egyrészt biztos, hogy nem fogod elfelejteni azt a tételt átutalni, másrészt mivel már nincsen a számládon, esély sincs arra, hogy véletlenül elköltsd. A másik tipp a rendszeresség. Kövesd nyomon a kiadásaidat heti, de akár napi szinten. Ekkor még nincs annyi tétel, hogy túlterheljen az adminisztráció. A rendszerességgel nyakon csípheted azokat a rossz szokásaidat, amik miatt hajlamos lehetsz a túlköltekezésre, és az ebből fakadó hibákat időben kiszűrheted. A harmadik és talán legfontosabb tipp a költségvetés kapcsán, hogy határozd meg prioritást a kategóriák között. Állíts fel egy fontossági sorrendet, amikor a különböző irányok között osztod szét a pénzedet. Ennek megfelelően a legfontosabb egy-két cél nagyobb hangsúlyt kaphat, így gyorsabban teljesülhet. A prioritás felállításának további előnye, hogy az élet hozhat olyan változásokat, amik miatt változtatni szükséges. Ha a fontossági sorrend megvan, akkor fogod tudni, hogy mi az, aminek a terhére biztos, hogy nem csípsz le, és mi az a kiadás, amit el tudsz odázni. Végezetül fussuk át azokat a legfontosabb hibákat, amelyekbe belefuthatsz, vagy nagyon gyakran találkozhatsz az előszerükkel. Az első probléma, hogyha olyan költségvetési tervet készítesz, amely nem a te kereteidre van szabva, mert az eredménnyel le szeretnéd nyűgözni a környezetedet. Mindenki más háttérrel rendelkezik, és mások a céljai. Emiatt költségvetést csak magadnak tervez. Szükségtelen plusz terhet ró rád, hogyha lépést akarsz tartani bárkivel is, és csak azért tervezel be nagyobb autót, mert a szomszédnak is olyan van. Ha mindenképpen magasabb életszínvonalon szeretnél élni, azt a bevételek oldalán tudod indítani. Talán ennél is nagyobb hiba, hogyha nem hajtod végre a költségvetésben leírtakat. Azaz a magadnak tett ígéreteket szeged meg. A családi költségvetés sikere azon múlik, hogy betartja ezt mindenki. Ha félváról veszitek, felé se néztek, akkor eredmény se várj. Tény és való, ez lehet eleinte sok kellemetlenséggel és lemondással járhat,
mivel egy új szokást kell kialakítani, és egy új gondolkodásmódot fogsz ehhez elsajátítani. Ennek érdekében egy adott célért valami más, most még kényelmes a dologról kell lemondanod, és az sem szokott jól esni senkinek, amikor az impulzus vásárlás számlájával szembesül. Másik gyakori költségvetési hiba, hogyha nem vagy eléggé alapos. Ha megfeledkezel az apró kiadásokról, az nagyjából olyan, mint hogy építenél egy szép nagy hajót, és csak itt-ott hagynál rajta néhány apró lyukat. Az a hajó valószínűleg elég gyorsan el fog süllyedni. Napi 1000 forint plusz kiadás gyorsan össze tud jönni úgy is, hogy még csak fel sem tűnik. Egy kicsivel drágább étel itt, egy plusz valami ott, és ha már úgyis bevásárlunk, vegyünk meg egy pár apróságot is. Ha a pároddal mind a ketten napi szinten csak ezt az 1000 forintot költitek el a kereten felül, az egy évben már a félmillió forintot is meg fogja haladni. Ez az összeg pedig már eléggé nagy ahhoz, hogy az életetekre hatással legyen. Így lehet, hogy nem tűnik most még soknak, ha pluszban költesz, de látod, hogy sokszor az apró szokások azok, amelyek lehetővé teszik, vagy éppen lehetetlenné teszik egy nagyobb cél elérését. Az apróságok elfelejtésén kívül a következő hiba lehetőség, amikor nem tervezel váratlan kiadásra. Azaz nincs olyan kategóriád, hogy tartalék. Ez egy darabig nem fog feltűnni, de a baj mindig csőstől jön. Az autó akkor fog elromlani, amikor új boiler után kellene futni vele, és mindez pont aznap, amikor a gyerek szól, hogy kéri az iskola a kirándulás árát. Ha ezekre nincsen tartalékod, akkor az könnyen boríthat minden mást.